Sikerült kiarcolni, mert az első válasz az volt, ami. Három ember tudok bevinni. Nem. Béla. Nem vállalom. Nem akar bejönni, jön a vezető. Ez így nem. Nem három ember. Nincs jelentés, hogy három ember oda megy, vagy minnyáján megyünk, vagy senki nem lesz. Egyet értetek vele? Igen! Nem megyünk. Akkor, ez volt az első, akkor itt éjszakázunk! És kiharcoltam három embert, gondoltam, hogy annál sokkal többen jöttünk fel ide. Sokan jöttünk fel. Jöttek fel idős, beteg emberek, nem úgy van. Jó, akkor nem tudok, mert ez volt az első, tehát ez is már akkor egy... Mi beszélhetünk a felettesével? A felettesével mi beszélhetünk? Nem kell nekünk most beszélni, hogy nem megy fel három ember. Hogy akkor... Nem, tehát gondolják végig, ha mi, akik itt vagyunk, titeket most megkérünk arra, hogy a nevünkben járjunk el. Nem. Megtelenül. Valaki vegyél nem vállalóan. A kopánycsoportnak van egy... Kettő van, de tulajdonképpen az egyik szlogenje az, hogy ez mindenkiért, mindenki egyért. Én nem kívánok ezek nélkül, az emberek nélkül sehová menni. Ők mondják meg, hogy én mit tegyek, és azt fogom cselekedni mindig és mindenkor. Úgyhogy ők azt akarják, hogy én ne menjek. Én mi ne menjük. Így van? Igen! Igen! Igen. Csak együtt megyünk. Akkor sétálunk. Akkor megmondom, de... Tehát ezt is már... Akkor sétálunk. 5 perc elmondjuk. Akkor éjszakázunk. Jó, akkor sétálunk, gyerekek. Mondani, mert az akkor egyesével megyünk végig. Egyesével. Sem mozgunk ki, ne lehet. Nem megyünk bejjebb, beülünk meg ordinátor. Jó, akkor itt végig beülünk. Elmondom, de akkor már most más... De miért nem lehet ezt kényességben megoldani? De most nem egyszerűen. Jó, 65 éves meg 75 éves. Úgy vagyunk egy kicsit megpróbáltam. Ennyit nem értem. Jó, mindjárt jövünk vissza. De most tessék megkérdezni, most nem egyszerűbb, hogy... Hogy minden fiúkat belkednek egy ötletre, mint hogy így összebalhézzunk. Esküszünk a nemze magyar istenére, piros, fehér, zöldel, írjuk fel az égre, minden nemes magyar, kinek lelke tiszta, nemes országunkkal. Bocsi, bajtam, az meg a májvédő. Zsóka, jól vagy? Már kezem megint csinálni. Ugye oda esett rá. Egy, kettő. Aki nem volt elől, és nem hallotta, hogy miről volt szó, a szervezést irányító rendőrtisztvégét megkértük, hogy próbáljon a nevünkbe tárgyalni a tekkel, hogy elmegyünk Orbán Viktor házához, és hogy személyesen mondjuk el a követeléseinket, azt, hogy nyilatkozzon a kúriának a döntésével kapcsolatban, illetve mikor hajlandó a parlamentben a kilakoltatások azon előállítása érdekében felszólalni, illetve felemelni a szavát. A hölgy visszajött, és közölték velünk, hogy három félt közülünk beengednek. Én azt mondtam, hogy nem megyek be nélkületek, vagy mindenki, vagy senki. Úgyhogy innentől kezdve nem tudok ebben részt venni. Azt is el kell mondanom, hogy mint az előbb is mondtam, a rendőrség túlerőben van, nincs olyan lehetőségünk, hogy most ezt a sorfalat áttörjük, de bízom benne, hogy hamarosan eljön az az idő, amikor több ezeren fogunk itt lenni, és akkor már nem lesz semmilyen akadály. Üzenem az otthon lévőknek, üzenem a bátortalanoknak, hogy ennyi bátor ember van Magyarországon, ennyi embernek van devizahitele, ennyi ember retteg attól, hogy elveszíti az otthonát, elveszíti az életét, vagy már nincs is élete. Úgyhogy mindenkinek üzenem, aki otthon van, és azoknak, akik megnyomták az ott leszek gombot és az 1500 fő, hogy szégyelje magát, nézzen a tükörbe, rakja le a távirányítót, és legközelebb emelje fel a seggét!